Nincsen olyan puszta ínség, hogy magának benne a halandó egy tenyérnyi zöld virányt ne lelne, és ha ezt a szél behordta sivatag fövénnyel, megsiratja, de tovább megy örökös reménnyel. A tanszékek rendezése miatt a magyar irodalom tanszéke megörült. E tanszékre, mint főszakra szabad választás útján, e mai napon tartott ülésünkben általánosan és egyhangúan Tens urasága választatott el. A tisztelt egyházi tanács becses bizalmáérti, szíves köszönetem mellett kénytelen vagyok fájdalmasan kijelenteni, miképp anyagi körülményeim miatt nem vagyok olyan állapotban, hogy a meghívást elfogadhassam, és az átköltözéssel és behelyezkedéssel járó, rám nézve tetemes költséget födözhessem. Tekintetes úr! Egyháztanácsunk magánúton értesülvén önnek aggodalmai felől szállás és úti költségre 120 ezüst forintot utalványozott. Ezt azon reményben tudatjuk önnel, hogy szerencsénk lesz önt mentőbb hamarabb tanáraink sorában látni. Becses válaszát köszönettel véve sietek a tisztelt egyházi tanácsot értesíteni, hogy a magyar irodalom tanári székének elfogadására magamat elhatároztam. Kedves Juliskám, ez lesz az otthonotok, míg jobbat nem találtok. Tudom, elfáradtatok a hosszú úton. Én mindig elégedetlen voltam, de ha elmennék, meg lehet, hogy ide vágynék vissza. Az utcára nézett egy nagyobb s egy kisebb szoba. Ez utóbbi Arany dolgozószobája volt, mely előtt mély csendben mentek el a diákok, midőn Arany Laci diákszobája felé igyekeztek. Hol egyikhez, hol másikhoz megtesszük az illemvizitet, különösen, ha valamelyikünknek névnapja van. Ha az ismerős ismerősét névnapján meg nem látogatja, akkor úgy veszik, hogy fel van mondva a barátság. Különben mi itt meg vagyunk. Egészségünk jó, mindennapi kenyerünk még eddig nem hiányzott. Nem ázunk, nem fázunk és pipázunk. Mi kell több a boldogsághoz? Majd csak összesúrlódunk a többiekkel. Az emberek mindenütt emberek. Ne várjunk tőlük se nagy jót, se nagy rosszat, akkor kijövünk. Egy pohár bora kezében, bora elfoly, keze reszket, véngulyás ül a karszéken, múlt időkre emlékeztet. S leül biztos öntudattal, hogy rendén a számadása, nem hiányzik-e majd végül, nem én dolgom, azt ő lássa. S újra felpirul kedélye, hadd busuljon, aki káros, jót iszik rá és felkúrjant, hely nagy kőrös, híres város.